Na hát akkor el is készültem, úristen, és megyek, képzeljétek, az első tanítási napomra. Én fogom most igazából így hivatalosan először a 11-eseknek az óráját tartani, úgyhogy tök izgatott vagyok, tök kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz. Igazából el vagyok már most késve, úgyhogy nagyon sietek, de majd jelentkezem, hogy milyen volt, de úgyis jó lesz, mert jónak kell lennie. Újból itt vagyok. Először is szeretnék elnézést kérni azért, hogy ennyire fáradtan néztem ki az előző részekben, mert visszanéztem most konkrétan sírni tudnék, hogy engedhettem ki a kezém közül ezeket az epizódokat. De azért remélem, hogy élveztétek, hiszen azért egy csomó feliratkozóm lett azóta is, amit nagyon-nagyon szépen köszönök továbbra, és királyok vagytok, iratkozzatok fel továbbra is, mert azért kell, hogy ezek a dolgok szerintem elérjenek az emberekhez. Ebben a videóban a tanításról fogok beszélni, hogy miért is választottam a tanári pályát, hogyan is dolgozok tanárként, milyen módszereim vannak, és még ellátogatunk Jocó bácsihoz is, aki szintén tök jó tanácsokat fog mondani nektek, megmesél a saját kis tanítási tapasztalatairól, úgyhogy vágjunk is bele. Na szóval elkezdtem tanítani az Apáczai Gimnáziumban 11-eseket, hát imádom őket, úristen, képzeljétek, 16-an vannak, annyira cuki, komolyan mondom, ha lehet tökéletes osztályt mondani, hogy létezik ilyen, akkor ez az. Nem az, hogy mindenki mintadiák és mindenki ötös rögtön tud mindent, nem, szerintem egy jó osztály nem ezért jó osztály. Olyan egyéniségek vannak benne, képzeljétek, hogy így konkrétan mindenkit megszerettem valamiért, úgyhogy nagyon-nagyon remélem, hogy ez a pozitivizmus meg így minden az egész tanári pályára kihatással lesz, de nem hinném egyébként, hogy én ezt el fogom veszíteni, mert egy pozitív ember vagyok, és ezért is indultam el egyébként a tanári pályán. Milyen módszerekkel dolgozom? Képzeljétek, ugye megvolt ez az első tanítási napom, azt láttátok a gimibe, azóta ugye tök jó belettünk, meg egy csomót bementem hozzá, hogy képzeljétek, tesi órára, annyira aktívak, meg annyira ügyesek, úgyhogy ez egy jó generáció. Tehát mondhatja bárki, hogy úristen, ezek a mai fiatalok már csak a számítógépen, csak a telefonjukon élnek, ez szerintem rohadtul nem így van. Egyébként, ha meg igen, ha meg azt látjuk, hogy nyomkodják, ebben van a jövő. Szóval ezek a gyerekek szerintem marhára tehetségesek, és annyi potenciál van bennük, hogy az hihetetlen. Megírattam velük az első dolgozatot, képzeljétek, annyira jól sikerült, 4,3 lett az osztályoknak, szerintem marha ügyesek voltak. Hogy készülök egy ilyen dolgozatra? Amikor én egy dolgozatot megtervezek, vagy egy órát megtervezek, akkor mindig arra gondolok, hogy legyen ennek jó felépítése, tehát legyen benne egy játék, ami ráhangolódunk, vagy egy kis bemelegítő beszélgetés, amitől érzik, hogy ez egy német vagy angolóra, és hogy azért vagyunk, hogy beszélgessünk, megismerjük jobban egymást, a világot jobban megismerjük, és tudjunk egy specifikus témával foglalkozni. Na, ugye ez volt, hogy mi az Umweltschutz, az a környezetvédelemmel, meg igazából az önismeretről beszélgettünk egy kicsit, úgyhogy a dolgozatomat úgy állítottam össze, hogy mindenkinek a nevével egy kicsit játszadoztam, és beletettem a dolgozatba valamilyen formába, hogy egy kicsit nevethessenek közben, és várják a következő feladatokat. Tehát ne az legyen, hogy úristen, még egy feladat, nem, hanem ez a 4 feladat, ez úgy legyen, hogy imádják és szeretik, de közben meg igényes munkát adnak le. Képzeljétek, azt is mondták, hogy nyugodtan videózhatok velük, úgyhogy imádom őket, tényleg. Jó osztályt nem is tudtam volna elképzelni. Még pár órák maradt az Apáczaiban, és utána pedig mindenképpen akarok majd egy ilyen kis összejövetelt az osztállyal, mert tényleg nekem ez egy hihetetlen meglepetés, hogy ennyire jó tud lenni egy osztály, és nagyon remélem, hogy ezt így a jövőben is kamatoztatni fogom, és igenis a diákok meg fognak szeretni engem, mert ahogy beléptem ebbe a gimibe, az Apáczaiba, azt éreztem, hogy ez egy kis mini társadalom, és elfelejtettem a gondjaimat egészen addig, amíg benn voltam a gimiben. Imádtam, tényleg. A tanári képzésen egyébként az egyetemen nagyon-nagyon sokat kellene változtatni, nagyon-nagyon sok az irodalom, meg nagyon-nagyon sok a töltelék dolog, de az, hogy hogyan kéne tanítani, azt nem nagyon tanítják meg, ami egyébként szerintem nem feltétlen baj, mert a tanár az igenis tudja azt, hogy elhivatott, legyen profi, tehát legyen a szakmájában nagyon jó, mindenki szeressen diákokkal vagy emberekkel foglalkozni, és legyen elégedett önmagával. Ne a diákra vetítse ki a saját problémáit, és ne azért akarjon tanár lenni, hogy visszaadja azokat a sérelmeket, amiket gyerekkorában átélt. Mindannyiunkat értek sérelmek, engem is rengeteg. Én bullyingolva voltam egy csomó ideig. Kit érdekel? Ezeken túl kell lépni, és elérni, hogy a diákjaink ne legyenek cseszegetve. Ez egy nagyon-nagyon fontos dolog. Következő kis részletben láthatjátok azt, hogy ellátogattam Jocó bácsihoz, akit egyébként a gimnáziumból ismerek, mert mind a ketten a Pápai Tőzsdei Gimnáziumban jártunk. Igazából ő pont 5 évvel járt felettem,
yourself when everyone around is. Sziasztok! Szeretettel köszöntünk itt Jocó bácsival mindenkit. Hát Jocó, mutatkozz be, mert látom, hogy tök jó kedved van, meg minden nekem is. Na, mesélj egy kicsit magadról. Hát ott kezdeném, hogy engem Bartoni Józsefnek hívnak, Jocó bácsi vagyok, a Jocó bácsi járó oldal szerkesztő. Tulajdonosan amúgy megtörtént, hogy dolgozom egy általános középiskolában, ahol éppen ülünk, és én lettem a tavaly évben az ország Jocó bácsia, úgyhogy és azóta is birtoklom ezt a címet, és nem a bácsi. Nagyon-nagyon jó látni azt, hogy te ennyire pozitív vagy meg ugye az emberekben egy olyan sztereotípikus kép van a tanárokról, hogy befásultak, meg hogy nincsen életük, te most pontosan az ellenkezőt mutatod, amilyen szerintem egyébként én is vagyok, meg leszek, mint tanár. Hogy ez az egész jókedv, ez miből fakad? Tehát abból fakad, hogy én szeretek tanítani. Tehát, hogy én úgy jövök az iskolába, hogy na jó, akkor ma is persze nem minden. De van hogy most nem akarod gyereket látni, de általában te beülök egy órára, és akkor igen, és akkor menjünk, csináljuk, tanuljuk, játsszuk el, és talán ebben vagyok más. És azt, hogy meg minden egy átlagos tanár, szerintem ez nehéz megfogalmazni, mert hogy szerintem egy tanár akkor jó, hogyha önazonos. Tehát amikor az van benned, hogy te, mint Martinként mész be az órára, és nem Martin tanár úrként. És én meg Jocó bácsi vagyok itt is, meg ott is, és Jocó vagyok itt is, meg itt is. Tehát nincs bennem ez a kettőség, hogy jó, akkor most bejövök, hogy állatszat felveszek, és kívánok, hanem van egy ilyen önazonosság ebben az egészben. Hát, hogy elég nyitott ember vagyok, minden. És hogy ez az extrovertált világnézet, meg ez az extrovertált személyiség azt mondják, hogy átcsaphat abba, hogy majd akkor a haverjuknak fognak gondolni, és állandóan ezt kapom, minden tanár azt mondja, hogy vigyázzak, mert hogy túl nyitott vagyok. Én azt mondom, hogy ha megvan a szakmai tudásod, és ha megvan a kellő eszköztárad, soha nem megy át. Akkor érezni fogják, hogy van és mindig van olyan diák, aki feszegeti határt. Én is, amikor ide kerültem dolgozni 3,5 évvel ezelőtt, akkor az volt, hogy tehát az érettségizőimnél én akkor 5 évvel voltam idősebb, tehát minimális különbség volt. És akkor bepróbálkoztam, hogy na, és akkor talán lehet tegezni, és mondtam, hogy nem. Tehát akkor tartsam meg ezt a dolgot. És amikor leérettségiztünk elbart, és na most már tegeződhetünk, és nem tudják. Tehát, hogy annyira megszokták azt, és annyira tisztelnek engem, hogy nagyon nehezen állnak át erre a dologra. Az, hogy te jó fej vagy velük, az nem jelenti azt, hogy valaki szok. Tehát meg kell húzni azt a határt, hogy igenis, ha túllépom, mert jó, akkor itt volt az a határ, és te most ezt egy picit túllépted, akkor érezzük már azt, hogy ezért mégsem vagyok egy csúcsúban. Tehát én azt mondom, hogy persze lehet ettől félni, csak azok az emberek félnek tőle, aki soha nem mert laza lenni. Pont ezért, mert ő azt a rohadt nagy tekintélyét félti, ami szerintem a legnagyobb baromság, a tekintélyen pedagógusság. Én vagyok a tanár, itt tudok az asztal mögött, akkor nekem van igazam. Hát meg ez a frontális oktatás, mennyien csinálják? Hát úgy is lenézel rájuk. Szörnyű, nagyon. És ez pontosan a tanárnak, így van. Nekünk az a feladatunk, hogy motiválunk, meg ugye nyilván a jövő értelmiségét szeretnénk kinevelni. De akkor te magad, hogy motiválod magadat, vagy mi az most neked az életedben, milyen nagy motiváció, vagy motiváló erő? Az egyik az, hogy úgy jövök be tanítani, hogy én olyan gyerekeket nevelek, akik őszinték, és akik meg fogják állni a helyüket. Nem biztos, hogy a legokosabbak, nem biztos, hogy ők lesznek a mini lexikonok, de hihetetlen jó képességeik vannak, és ezekkel helyet is tudnak állni. És azt mondom, hogy tehát egy tanárnál ennél nagy motiváció nem kell, hogy amikor látod a gyerekem, hogy fejlődik. És nekem hál' Istennek, tehát én 5-től tanítok érettségig, tehát hogy ott azért lehet látni, tehát az első osztályban elballagott, de pár itt maradtak, ők már középiskolások. És így 6-tól látom őket például, hogy nőnek. Ez most már az 5. éve. És hogy tényleg ezeket tök jól látni. Például a legelső gimis tanítványaim, még egy másik helyen, nekik már megvan az első diplomájuk. Tehát, hogy ilyen, és tök érdekes ezt látni. Amit viszont én kérnék, hogy tanárszakra, pedagógia szakra csak veznek neki őrült és elhivatott. Tehát tényleg könyörgöm. Tehát azért nem vettek föl magyar szakra, nem tudom, irodalmárnak, hogy nem ennyire tanárnak, mert kevesebb a pont, és ez sem még szakra nem ér, mert azt gondolom, hogy pénzben nem éri meg, idegességben nem éri meg, és az, hogy nekünk azzal kelljen szenvedni, hogy kismillió alkalmatlan ember van a pályán, és pont
emiatt van, mert ti azt gondoljátok, hogy ha nem vettek föl sehova, elmegyek tanárnak, oda még jó leszek. Nem leszel jó. Oké, köszi. Ez így van, hát én azért nem akartam ezt ilyen keményen megmondani. Én abszolút kimondom. Ez kell. Ez kell. Tehát az én arcomon ez már elfőzti. Szóval most, hogy elkezdtem az apácaikat tanítani, azt veszem észre, hogy képzeld, hát még mikor hospitáltam, beültem hátra, és vannak, megnéztem a Facebookomat, vagy valami is képzeld, jött egy üzenet, egy message request az egyik diákra, hogy tanárhoz kérem, ne nyomkodja a tanárnál. Igen. Tehát, hogy azért tudják, jó, ez annyira egyértelmű. De ilyet például szoktam én is, hogy dolgoznak a gyerekek csoportban, és közben használják a telefonokat. És én közben írok neki, hogy ne Facebookozzák. Tehát, hogy ezért megvan ez, tehát, hogy én... Ezeket így, hogyha látják, hogy partner vagy ebben, és tanulhatnak tőle, akkor ezt fogják látni. Basszus, itt jól érzem magam. Igen, tehát hogy már azt gondolom, hogy egy diák, tehát ebből a 12 évből az oktatásban tölt, vagy 13 évből, tehát tényleg az ideje nagy részét az iskolában tölti. És hogyha nem érzi jól magát, akkor az egy kényszerülés. Azért én is emlékszem olyan óraimra, amin azt hittem, hogy sose lesz vége. És hogy ez egy kényszerülés. És ezt kell elérni, hogy a diák örömmel jöjjön be, és élvezze azt, hogy az itt lehet, hogy tanulhat, hogy játszhat. Persze ezt nagyon nehéz elérni, de szerintem el lehet. Tehát hosszú munkával és jól felépített módszerekkel el lehet. Jó, figyelj Jussi, annyit még mondjál neked, hát kérdezzünk párat. Kérdezzünk párat? Aha. Én még arra lennék kíváncsi, hogy kinek milyen élményei vannak az iskolával kapcsolatban, a tanáraival. Írjátok a legjobb példát és a legrosszabbat, hogy mi az, amire nagyon emlékszel, hogy amikor elvertek, nem tudom. Én még ezeket nagyon szívesen elolvasnám. Én arra lennék kíváncsi, hogy mi a kedvenc tárgyatok, és miért az a kedvenc tárgyatok. Igen, angol, német. Én csak tényleg. Még talán azt, hogy milyen volt a legjobb tanárotok és a legrosszabb tanárotok, és hogy miért, milyen jelzőket illetnétek. Név nélkül. Persze, név nélkül. Név nélkül. Nehogy itt személyiségi Igen, ugyanaz nem perelnek bennünket, és ez nem lenne. Na hát iratkozzatok fel, hogyha tetszett ez az epizód, remélem, hogy jól éreztétek magatokat. Mi Jocival mindenképpen. Abszolút jól éreztem magam. Úgyhogy vigyázzatok magatokra, és nem sokára találkozunk újból. Sziasztok! Sziasztok! Ez hányas rész? 9. De adonyos vagy. Hát ez így profi szerintem.